Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát a cím az sokat sejthető volt, gondolom. Egyéves születésnapját ünnepli nálam a Kawasaki Meguro. Ugye nem tudjuk, hogy mikor született, valamikor legyártották a gyárba. Én onnan számolom ezt az időszakot, amikor átvettem a kereskedésbe. Úgyhogy bizony eltelt egy esztendő, és hát van itt a születésnap körül egy kis üröm is az örömbe, mert hogy a Kawasakitól kaptam egy levelet, méghozzá ismételten egy ilyen gyári visszahívásról. Hát ugye egy ilyen biztonságot is érintő műszaki probléma adódhat megint, ami miatt ugye fel kell keresnem egy Kawasaki márka szervizt. A másik dolog az, ha már nézitek ezt a videót, akkor ugye megváltozott a csatorna neve. A nevemet elhagytam, nem is az a lényeg, hanem az lett továbbiakban, hogy Szekérutak Vándora. És hogy miért is? Hát mert ez a név sokkal jellemzőbb most már a csatornára. Ugye eleve a kamionos tartalmak azok megszűntek, motorozásé lett a főszerep, illetve hát így a vidéki utakat járom. Most már itt aratás után vagyunk, Szalmabála a háttér, de hogyha arra tekintek, ott is ilyen eléggé megszenvedős út volt felfelé, mert igazán mély homokos volt. Majd mindjárt kimegyek, és akkor azt is fölveszem így vágóképbe. A videó további részében ellátogatunk oda, ott van egy kilátó, majd mindjárt arról beszélek, hogy merre is járunk, illetve el fogom mondani a tapasztalataimat az egyéves időszakról, már ami a motor és az én kapcsolatomat illeti. Boldog szülinapot, te hűséges gép, egy éve tart ez, a motoros szép kép. Gurulunk tovább, mert hív a táj, két keréken, szabadon semmi se fáj. Megyek itt a szélén, mert tényleg nagyon homokos, bár itt már jobb. Hoppá! Ja, majdnem. Na, kijövök ide, mert itt szerintem jobb. Tatáról indulva a Komáromi úton hagyjátok el a várost, és ne lepődjetek meg, mert a főútról a nyári lombkoronák miatt csak nehezen vehető észre a kilátó, de ez a térkép remélem segít majd oda jutni. Elvileg itt kell oda menni a kilátóhoz. Hát elég homokos itt a föld. Amúgy Mocsától vagyunk, nem oly messze. Na, itt megint homok van. Elfelejtettem lehúzni itt a sisaknak a elejét, nem tudom milyen a hang. Hoppá, elmerül a homokba, basszus, keresünk egy fűcsomót. Na, talán itt. Na, itt van valami kamerával és riasztóval védett terület. Hát jó. Ja, és akkor onnantól még Natura 2000 is. Ami nem baj, mert nem jöttünk be ide motorral. Föl is lehet menni? Nézzük csak meg. Ja, föl lehet menni, akkor viszont leveszem a sisakot, aztán fölvegyünk. Tudtad, hogy már elindult a Szekérutak Vándora Facebook oldal is? Itt már néhány nappal a YouTube-os megjelenés előtt megnézheted a kisfilmeket, illetve látványos fotókat, rövid videókat is láthatsz. Minden itt van, ami a YouTube videókból kimaradt. Kérlek, kövess be a Facebookon, és iratkozz fel a YouTube csatornára is. Na, az a helyzet, hogy nem csak a sisakot vettem le, hanem a kabátot is, meg mindent, mert tényleg meleg van. Na, nem is jól mondtam az előbb, már nem Natura 2000 terület, hanem Gerecse Naturpark van a táblán, és akkor elvileg oda fel fogunk menni, és megnézzük, hogy milyen a kilátás. Egyébként a 11 méter magas Erzsébet kilátónál vagyunk, itt Tata és Naszály között. Kicsit már mohás, meg talán ráférne egy festés, hogy megmaradjon az utókornak, de
De tök jó. Na, utolsó szintet kezdem meg, és igazából itt vagyunk. És nézzünk körbe innen a legfelső szintről, ahonnan brutálisan jó panoráma nyílik a naszái halastavakra, ami egyben egy fokozottan védett madárrezervátum is. Rétisasokat és ritka vízimadarakat is láthattok, ha a megfelelő időben érkeztek. Ezt a helyet érdemes felvenni a bakancslistára. A háttérben pedig a Gerecse, illetve a Neszmélyi borvidék dombjai vannak, és ott már jártunk egy korábbi videóban. Északnyugati irányba Naszály települést láthatjuk, de teljes körpanorámánk nincs, hiszen a hátunk mögött erdő van, melynek lombkoronája már magasabb, mint a kilátó. Ja, hát akkor induljunk. Ja, és hát nem vagyok a topon egyébként. Hopp, nem megyünk be. Nem vagyok a topon, mert végig mocsáról beszéltem, és egyébként meg kocsról kellett volna, mert hogy nem Mocsa közelében, mert az egy utcával följebb van. Majd arra megyünk most, hanem itt Naszály van. Hopp, ugye föl kell menni, mert nem volt jó. És hát azért is jöttem ezt a kilátót megnézni, mert van egy kollégám, aki szintén motorozik, neki egy idősebb banditja van, és ő is olyan kicsit őrült, mint én, hogy hát itt szeret lemenni az aszfaltozott útról, és igen, jól hallottátok, a bandittal, ami úgy neki belefér. Mondjuk ez a mély homok annyira nem fér neki bele, de szerintem itt mellette majd ő is el fog tudni jönni, mert hogy akarunk csinálni egy ilyen, már nem megyek bele az izébe, itt aztán meg már nagyon homokos, szóval akarunk csinálni egy ilyen kintalmos túrát. Ő is rá van úgy hangolódva, erre itt a főjövünk, meg így én is, mert ugye annak is megvan a hangulata, úgyhogy hát lesz egy olyan, na mindjárt átérek itt arra a témára, amit ugye az előbb már felvezettem, még annyi, hogy hát nálam van az Insta kamera, ugye, ami tud körbeforogni, de itt számoztam ide el azt a kis konzolt, amivel föl tudom tenni, úgyhogy hát momentán csak a előre fele néző GoPro kameraképét fogjátok tudni nézni, úgyhogy bocsi mindenkitől, de ez most ilyen lesz. Akkor megyünk be Naszályra, és akkor onnan elmegyünk megnézni egy kastélyt, a Billegi kastélyt. Egyébként, ha jól tudom, az is egy ilyen Eszterházy kastély volt. És akkor reményeim szerint ott lesz majd a videó vége. Egyébként ahogy látjátok, vagyis hát ez a kamera előre néz, de hát a videó eleje is úgy volt, éppen az aratás időszakában vagyunk, úgyhogy a kanyarokba vigyázni kell, mert sok helyen láttam, hogy ugye el van szórva a mag. Volt több körforgalom, ugye Tata felől voltam, vagy jöttem. Na akkor itt vagyunk Naszálynál. Volt több körforgalom, és hát ott is végig volt szórva. Hát ilyenkor erre figyelni kell. Na, és akkor az elmúlt egy év tapasztalata. Hát rosszat szerintem nem tudok mondani erről a motorról, és szerintem aki rendszeres nézőm, az szerintem így ezzel tisztában van. Nagyon szeretem,
ugye, hát nem terepmotornak vettem, viszont aki az elejétől követ, az talán tudja is, hogy nem is arra szántam, meg nem is volt benne még a pakliba az, hogy én ezzel így, mit tudom én, terepen fogok közlekedni, ez így időközben följött rám, ugye nekem mindig volt efféle hajlamom, csak hát annó a DL-lel inkább nagyokat túráztam a feleségemmel, várjatok, mert talán ez az utca, aha, itt is van írva, hogy Mocsa, na hát akkor erre kell menni. Szóval feleségemmel együtt jártam motorozni, hát akkor nem terepen, vagy ha néha oda is tévedtem, akkor meg igazából nem tudom, béna voltam és estem keltem. Meg nagy is volt, meg nehéz volt, meg nem tudom, nekem az nem szerepre való motor, de nyilván aki olyan ügyes, ezt is többször elmondtam, meg jobb erőben van, hogy annak tök jó lehet. Sokkal nagyobb motorokkal is járkálnak, szoktam nézni videót, hát irigykedve nézem őket. És hát ugye ez meg adja magát, hogy olyan kicsi, könnyű, erről is beszéltem, és én baromira szeretek ilyen több számjegyű utakon motorozni, és úgy is, hogy mit tudom én, a települések között ugye ilyen földutakon, járható földutakon, úgyhogy én nekem erre így ez megfelel. Ez a motorkerékpár, eddig lekopogom, semmilyen műszaki probléma nem volt vele, és hát ugye sokat nem is motoroztam vele, mert ahogy látjátok, én itt a környéken megyek, mert itt a környéken is van baromira sok látnivaló, amit fel lehet fedezni. Na, közben megszólalt nekem itt a szegénységjelző. Tehát ilyenkor még bő 100 kilométerre való üzemanyag van. Szóval, na, közben visszanyomom. Mindössze 4333 kilométert motoroztam az elmúlt egy esztendőbe, ami nem sok. Ugye amikor megvettem a motort, akkor még ugye el volt törve a lábam, vagyis hát már az átvétel napján nem. De aztán lett az a bélbajom, amiről már itten mondogattam, hogy lefogytam, úgyhogy az miatt volt egy hosszabb szünet, addigra meg ugye ősz lett, úgy igyekeztem télen is egyszer úgy elővenni, de hát a tavalyi év azért az finoman szólva sem úgy sikerült, ahogy én azt gondoltam volna, munkahelyet is váltottam meg minden. Ja igen, apropó, tehát ugye az eredeti tervek szerint én azért vettem volna ezt a motort, hogy Budaörsre, na várjatok, mert itt a Billeg pusztára már be is fogunk menni. Megnézzük, mi van ide kiírva. Magánút, az nem jó. Ó, gyerekek, magánút! Hát de, nem tudom. Nem az van kiírva, hogy nem lehet bemenni, csak hogy magánút, én meg megnézem azt a kastélyt. A gyerekek, inkább visszafordultam, és meg is mondom ennek az okát. Mert ha magánút, meg ugye az egy ilyen magánkastély, attól, hogy most ott rendeznek rendezvényeket, nem biztos, hogy örülnének, hogyha így mit tudom én, bemutatnám, és akkor mit tudom én, ott esetleg így motorosok megjelennének azért, mert mit tudom én, látták a videómba. Úgyhogy hát ez most elmarad. Ha nem probléma nektek. Térjünk vissza a visszahívás okára.
hát szörnyű nagy probléma adódott így a motorral, vagy hát lehetséges probléma van vele, mert figyeljetek, most kapaszkodjatok és jól figyeljetek, idő előtt éghet ki az irányjelző izzója, és ezt fogják orvosolni majd a szervizbe, és hát az ok pedig nem a motor elektronikájában keresendő, hanem egy rosszul, vagyis hát több rosszul legyártott, nem megfelelő minőségben gyártott irányjelző izzónak köszönhető, ez a nagy baj. Úgyhogy vélhetően mind a 4 irányjelzőnek az izzóját fogják kicserélni. Hát én már felkerestem a Kawasaki márkaszervizemet, ahol vásároltam ugye a motort, és enyhe célzást tettem rá, hogy intézni kell ezt úgy, hogy megkapom a 4 irányjelző izzót, egyet én már ugye cseréltem egy videó keretébe, és akkor ti meg írjátok be a melót, de nyilván hát ilyet nem lehet, ennek nem ez a módja. Ez a videó nem volt túl érdekes talán, ugye egy túra jelleggel, vagy túra szemszögből, mert tulajdonképpen csak egy kilátót mutattam, bár ide érdemes eljönni, nem csak motorral, ide is el lehet jönni kerékpárral is, meg így autóval is, egészen nyugodtan. A busz kifordult, de igazából abszolút nem problémásan, de ennek ellenére benyomta a vészkilogót, megköszönvén, de innen is üzenem, hogy nincs mit, mert tényleg olyan tempóba jöttem, hogy még csak a gáz sem kellett elvennem. Na nézzétek! Ez így gyönyörű. Egy éve már, hogy a port nyeljük együtt, szekérutak vándoraként a dűlőket szeljük. Krómozott tank és a szabadság szárnya, a meguró eszed a világot bejárja. Boldog szülinapot, te hűséges gép, egy éve tart ez a motoros szép kép. Gurulunk tovább, mert hív a táj, 2 keréken szabadon semmi se fáj.